Katonai tiszteletadással felvonták a nemzeti lobogót az 1956-os forradalom és szabadságharc 63. évfordulóján, október 23-án szerda reggel az Országház előtti Kossuth Lajos téren. Az ünnepségen jelen volt Kövér László, az országgyűlés elnöke, illetve a kormány több tagja is, így Benkő Tibor honvédelmi miniszter. Az eseményen részt vett Koron Ferenc altábornagy, a Magyar Honvédség parancsnoka is. A lobogót a himnusz hangjára a Vitéz Szurmai Sándor helyőrségdandár Nemzeti Honvéd díszegysége vonta fel. Az eseményen a Magyar Honvédség központi zenekara is közreműködött. Az évforduló alkalmából országszerte és külföldön is több megemlékezést szerveznek. A Rákoskeresztúri új köztemetőben a 301-es parcellánál egész napos megemlékezést tartanak az elesett hősök tiszteletére.